rendőrség nyissák ki az ajtót. Van valami gond? Hölgyem, a probléma igazából annyi, hogy bejelentették, hogy önök zug WC-t üzemeltetnek. A 66-os vízvédelmi rendelet alapján mindenkinek kötelessége használni a folyosókon elhelyezett köz-öko-WC-t. Aki a hagyományos WC-ket üzemelteti a lakásában, ezt meg kell büntessük. Vannak termelő országok. Igen. Látják, hogy ha egyik megszegi a szabályt, akkor ő többet termelni, neki jó. Ez neki megéri megszegni a szabályt, ha mindenki megszegi, akkor nincsen semmi értelme a szabályzásnak. Törvényeket, ha bevezetünk, akkor lesz az embercsoport, aki azért nem csinál semmit, mert fél attól, hogy valami büntetése lesz, és lesz az, akit meg nem érdekel, és attól még csinálni fogja, hogy ott az a törvény. Van egy csoport, aki amúgy sem csinálja, van egy csoport, aki amúgy is csinálja, de a kettő között az átlag még, hogyha vannak szabályok, akkor mondjuk 10-ből 3 csak megcsinálja, és az jobban természetes. Ez teljesen nonsens, nem lehet csinálni. Vagy vigyázunk rá, vagy nem. Valójában nem a természetet kell megvédeni. Tehát valaki természetről beszél, az a 20. században él. Mi a saját emberi civilizációnkat akarjuk megvédeni akkor, amikor például a vízzel spórolunk, vagy a léghalatváltozást okozó üvegházhatású gázokat próbáljuk visszafogni. Ennyi? Akkor mi is elmegyünk innen, nem? Hova? Itt akartok hagyni. Ha itt maradnak, akkor biztos meghalnak, ha elmennek, akkor legalább van valami esély. Akkor miért mondjátok, hogy maradjanak? Oké, hogy elmennek, de akkor mindenki elment ennyivel, és akkor mondjuk az egész világ csak Svédországban lesz. Szerintem mindig hajtani kéne a lehető legjobb életmódra, amilyet csak tudsz az adott helyzetben. Hány éves voltam, amikor indultál? 13 éves. A családoddal. Nem családommal, egyedül voltam. És arra emlékszel, hogy mi volt az utolsó dolog, ami miatt elindultál? Ami miatt úgy döntöttél, hogy itt hagyod a családodat? Volt valamilyen érv, vagy gondolat, vagy lehetőség? Mi volt az, amitől elindultál? Tanulás. Nagyon akartam tanulni, én nagyon szerettem tanulni. Akkor is, amíg ott voltam, mondjuk, amit volt lehetőségem egy ideig iskolába járni, akkor jól ment az iskola, meg tanulás, meg minden, és egyszer abba kellett hagynom az egészet, és azt nem bírtam. Mentőmellényt árul? A legjobb helyen járnak. Itt a környéken mindenhol slágyminőséget kapnak. Én azonban a prémiumot árulom. Ez használt. Igen, ez többször ki van próbálva, és eddig soha nem hallott kudarcot. Mennyibe kerül? Egy 100-as. Egy darab mellény egy 100-as. Pontosan. Ez rengeteg pénz, nekünk nincs annyi. Adjon oda 50-ért. 50 ér itt van az a másik. Arra viszont figyeljenek, hogy írják bele mindig a neveket, hogyha esetleg valami történne, akkor ne legyen gond az azonosításnál. Van a gyerekem mégiscsak egy mentőmellény. Nem is a legjobb, meg a legjobb minőség, akkor is ott van, és az is biztonságot nyújt neki, és ha még a szülő is ott van mellette, akkor szerintem, hogyha már csak ennyi választja el őket a célegyenástól, akkor már nem biztos, meg nem is tudnak ugye visszafordulni, mert nincsen más lehetőség. Ez egy alapdolog, hogy egy anyuka az mindent megtesz a gyerekéért, tehát ezzel az esettel ő biztos, hogy nem kockáztatja a saját gyerek életét. Ha tudod, hogy az út végén jobb lesz neki, és nagyon jó lesz neki, akkor megteszem mindent, hogy jobb legyen. Hát igazából a család nem azért indul el feltétlenül, hogy csak nekik jó legyen, hanem azért, hogy a gyereknek jó legyen. Nagyon sokáig az emberek azt a megoldást tudták találni a problémáikra, például Szíriában is, hogy a környező országokban próbáltak meg boldogulni, és ott éltek nagyon nagy számban menekülttáborokban, viszont ahogy az idő telt, és a helyzetük nem javult, sőt, és hiányoznak azok a rendszerek, azok a jogosultságok, amikről Abbas is beszélt, egészen egyszerűen nem láttak más okot, mint hogy felkerekedjenek és jöjjenek. És ezért van az, hogy most nagyon nagy számban jönnek gyerekek. Akkor vissza nem lehet menni, mert lelőnek. Akár. Tehát, hogy ez egyik irányba igen. lehet jönni, a másik irányba nem. Igen.
Marci, te átültél. Igen. Miért? Mit Azért ültem, mert rájöttem, hogyha már tényleg ott van, akkor nagyon sok választása nincsen. Hát, hogyha már át akarnak menni, és gondolom mindenüket pénzét tették az útért, olyan már nem tudnak visszamenni. Egyszerűen ez nem egy opció. Igen. És akkor már menjen, akkor már kockáztasson. És nincs már mit kockáztatni. Sikerült kitölteni az adatlapot? Modellüljön le, jó? Maga magyar állampolgár? Igen. Nagyon szívesen segítenék magának. De nem. Hölgyem, de mi mindent kockára tettünk, és tulajdonképpen semmi nem maradt otthon. Látja? Ez a baj magukkal, magyarokkal. Hogy itt kiabálnak, hogy nem tudnak civilizáltan viselkedni. Kérem a következőt. Szerintem fontos a befogadó ország és az ember, a menekült szempontja is egyaránt. Mivel mindenki kiválasztja a lehető legjobb gazdasági helyzetben lévő országot, és ugye akkor mindenki oda fog menekülni. És nyilván az összes menekült abban az országban lesz, és akkor neki sokkal nehezebb lesz majd ugyanazt az állapotot fenntartani, mint ami addig volt, ameddig nyilván nem volt ennyi menekült. Például ez a jobb helyzetben lévő ország nem fogadja be őket, akkor lehet, hogy egy sokkal rosszabb helyzetben lévőbe kerülnek, mint ahonnan elindultak. Tényleg, hogy az apuka ugye még vállalna is munkát, szóval el tudnák magukat tartani, és még ugye fizetik is az adókat, akkor nincsen semmi kivetővalóban igazából. Az embereknek nem tetszik, hogy esetleg ott túl sok a bevándorló ember. Ezt azért kell felosztani, hogy mindkettőnknek jó legyen. Tudnák azt garantálni, hogy ezek az emberek bármelyik országba el tudnak biztonságosan jutni, akkor tényleg lehetne egy ilyen rendeletet hozni, hogy igen, egy országba adott számú bevándorló jöhet, mert nincs rá kapacitás, hogy jöjjön több, és szerintem el lehetne osztani egy országok között. Viszont azért ültem ide, mert nincs ez a lehetőség, hogy biztonságosan el lehessen jutni, ezért ha már átverekedte magát a küzdelmeken, akkor már legyen joga ott maradni, ahová érkezett. Alapvetően Magyarországnak kötelessége egyébként menekülteket befogadni, hiszen aláírtuk a Genfi Egyezményt annó. És egyébként ennek a haszonélvezője is volt olyan szempontból, hogy ha az 56-os magyarokra gondoltok, őket is nagyon nagy számban befogadták külföldi országok. Ha hazavisznek, ha hagyjuk, hogy hazavigyenek, egy fél évre elegendő tartalékunk van. És még egy, ha itt maradunk, mert hogy miért nem maradhatnánk itt akár? Nem biztos, hogy a gyerekeik tudnak iskolába járni. Szerintetek mit kell csinálni? Miért? A gyerekek tudnának iskolába járni. De tudjuk, hogy mi van otthon? Hát nem lett jó. Annyi változtatott a helyzet a 3 Hát valószínűleg romlott, de akkor meg nem menjünk, hanem maradunk. Szerintem, hogyha van munka, akkor maradunk. Maradjon? Elméleteket fogok magamban gyártani, hogy vajon miért is tartóztatják le, mert az nem feltétlenül lehet dolog, hogy illegálisan van itt, hanem mivel velem ezt nem tudjuk a rendőrök, és nekem nincsen pofám ahhoz, hogy oda menjek és megkérdezzem, hogy miért tartóztatják le az utat. Hogy beindul az ember képzeletre. Mondj egy konkrét mondatot, ami elhangozhat. Nem, tudom, a büdös migránsok végre kitakarodnak az országból. Végre kitakarodnak azok a büdös migránsok az országból. Miért küldik el? Csak meg akar élni. Miért küldik el? Hát csak élni akar. Azt az összefüggést vélték felfedezni, hogy az idegen ellenességet azt tudja legjobban befolyásolni, hogy az illetőnek, akit megkérdeztek, van-e bármilyen személyes tapasztalata, személyes ismerettsége menekült el. Innentől fogva tudnak az emberek pozitívabban vélekedni a menekültekről.